Ó, elnézést kérek tanár úr a késésre, de meg tudom magyarázni. Szóval az volt, hogy reggel gyorsan mindennel készítettem, már léptem volna ki a házból, de héten ott termett a verandán két vadidegen ember, és azt kérdezték. Jó napot! Szeretne többet tudni úrunkról és megváltónkról? Nem, köszönöm. De ők azt mondták. De jár hozzá sütemény. Szóval ezt nem hagyhattam ki. Utána végre el tudtam indulni otthonról, már szálltam volna fel a buszra, és akkor fölhívott a nagybátyám, hogy nagy vészhelyzet van. Nagyon megijedtem, hogy mi lehet a baj, mondta is. Lehajoltam egy ezresért, és úgy maradt a hátam. Szóval gyorsan elugrottam a nagybátyámhoz, segítettem neki, mire ő azt kérdezte. Nem akarsz valamit enni? Hát, mondtam, hogy már ettem süteményt, de végül mégis ettem. Aztán megjelent a nagynéném, aki a szomorú, vagy a ideges, Petőfi szóval, és hát el is kezdte. Ej, mi a kő, tyúkanyóként! Szóval leszaladtam cukorért, mert a nagybátyám ezt nem tette meg a hátam miatt, mert a cukortól a nagynéném mindig felvidul. Lementem a picibe, és ott volt egy idegen lény, aki azt mondta. Kislány, gyere velünk a Marsra! Nagyon megijedtem, mire hirtelen a sötétből elugrott egy alak, aki leterítette a földön kiblit. Felém nyújtott egy tárgyat, és azt mondta. Nézz ide! Mivel már láttam ilyet a filmekben, azt gondoltam, hogy most megpróbálja kitörölni a memóriámat. De szerencsére fordítva tartotta azt a tárgyat, úgyhogy a sajátját törölte ki, így át tudtam menekülni. És miután ilyen sok kalandot átjártam, úgy éreztem, be tudok simán érni az iskolába. És jött is a busz, de mivel túl sok évet tettem, már nem tudtam elérni. Üljünk le!